Csak egy ember kapja meg a hőn áhított munkát. Üdvözlöm Önöket az Újonc első adásában. Egy fővárosi étterem keres pincérnőt, de a 3 lány közül csak egy valaki kaphatja meg az állást. Most nézzük, mit kínál az étterem. A 3 jelölt éttermi pozícióért verseng, amelynek betöltéséhez minimum vendéglátóipari szakképzettségre van szükség. Elvárás a szakmai gyakorlat, alapfokú angol nyelvtudás, ápolt megjelenés, jó kommunikációs képesség, terhelhetőség, alkalmazkodó képesség.